egy négy hajtóműves utasszállító szép magasságban, de látni, látni, mutatom, hogy a kondensz csík már itt elhalványul. Tehát egy fél perccel azután, vagy egy perccel azután, hogy a repülő onnan elrepült, eltűnik a kondensz csík. Na most ezzel ellentétben jól látható, meg hát az is látszik, hogy ez milyen magasságban repül ez a repülő, ugye általában 10 méteren. Nos, az is jól látható, hogy ezek jóval alacsonyabban lévő csíkok, és itt repülő már nagyon-nagyon régen nem repült. Tehát, hogyha ez kondensz csík lenne, akkor hasonlóan ahhoz, amit a repülő húzott kondensz csíkot, már régen el kellett volna, hogy tűnjenek ezek a csíkok. Réges-régen az égen. Mutatom. Jóval alacsonyabban vannak ezek a csíkok, nem 10 000 méteren. Ott látni megint egy repülőt, amelyik 10 000 méteren repül, föltetően vagy közel 10 000 méteren. És jól látszik az is, hogy tehát még egyszer megmutatom azoknak, akik kétkednek, és azt mondják, hogy ezek a vegyszercsíkok, ezek kondenszcsíkok, hogy ott repül a repülő, nem sokkal utána már halvány a kondenszcsík, mutatom, és ott már el is tűnt. Tehát egy-két perccel a repülő után eltűnt. Ezek a csíkok pedig jó ideje itt vannak az égbolton. Mutatom. Ott mellett, egy chemtrail mellett egy repülő egyébként. Tehát arra felé ott már vagy negyed órája nem járt semmi. Nem tudom, mikor kerültek az égre ezek az ég. És még mindig ott vannak ezek a csíkok. Most ha lenne időm, akkor tartanám a kamerát, mikor látnánk, hogy a kondenszcsík már eltűnt, a chemtrail mellette meg még régen nem, de még a színén is látszik, hogy fehérebb a kondenszcsík, ez a chemtrail, mivel ez nem csak pára, hanem tartalmaz mérgeket. Ennek a színe is sötétebb. Tehát alul az a vastag a chemtrail, amivel mérgeznek minket, fölül a kondenszcsík. Itt is egy chemtrail. Tehát egy. Itt egy másik. Itt is chemtrailek. Tehát jó rendesen megszórták most Kecskemét légterét. Van, aki azt mondja, hogy a betegségeket is ezzel generálják, ezeket a chemtrailekkel. Nyilván a hatalom azt az tudja, hogy a globális fölmelegedés ellen permetezik a levegőbe ezeket a mikrorészecskéket, de hát ugye télen itt ugye nincs túl meleg, tehát most nem kellene itt télen a globális fölmelegedés ellen harcolni, harcoljanak nyáron. És rengeteg, hát ott már látszik, hogy itt már teljesen szétoszlott ez a kentre, és száll le szépen. Száll le, majd lélegezzük be. Tehát Kecskemét várost fertőzik ezzel. Ki ennek a felelőse? Hát nyilván
mint mindennek, ugye a regnáló kormányzat, de az, hogy tehát ezek itt szétbomlott chemtrail csíkok. Tehát ott van még kevésbé szétbomlott formában, ott egy friss csík, itt már jobban szétbomolva, és itt a fejem fölött, itt már teljesen szétterülve ez a chemtrail. Tehát Kecskemétet rendesen, ma is karácsony előtt, 23. előtt rendesen megszórták ezekkel a vegyi csíkokkal. Most ezt azoknak mondom, akik itt vírusról mesélnek, meg járványról mesélnek, bizonyos elméletek szerint nincs járvány, tehát olyan Covid vírus, ami emberről emberre fertőz, hanem ilyen chemtrailekkel fertőznek minket, légúti betegségeket okoz, egyebeket, ilyen-olyan, amolyan problémákat. Hát utána kell nézni, ennek irodalma van. Én csak azért forgatom ezt a kis videót, hogy próbáljam én is erősíteni. Na most úgy néznek ki a felhők. Ugye? Tehát jól látszik, hogy ehhez a képlethez, amit felhőnek hívunk, semmi köze nincs ennek a szétmosódott valaminek. Ez bizony, ezek vegyi csíkoknak a maradványai, és ott jól látszik, hogy jól megszórtak minket. Ott az egy frissebb vegyi csík, kevésbé frissebb. Tehát itt vagy négyszer, ötször elhúztak a fejünk fölött a repülővel, amivel szórják a chemtrailt. Egyébként az, hogy a fókuszában vagyunk a chemtrailnek, nincs ezen mit csodálkozni, van itt egy repülőtér. Tehát nagy valószínűséggel ezek a gépek akár innen Kecskemétről szálltak föl, és fertőznek minket, ugye? Miért menjenek messzire? Ha az a cél, hogy ezt a 100 000-es várost mérgezzék, akkor legpraktikusabb dolog felszállni innen a kecskeméti repülőtérről, és fertőzni minket. Ez is egy felhő, jól látszik, mi a különbség, a felhő. Szépen úszik bele a chemtrailbe, ott találkoznak. Ott balra. Balra, az már chemtrail, ez meg a felhő, nagyon jól látszik. Igen. Ott, amellett, a chemtrail mellett repült el az előbb a repülő, a kondenszcsíkból már semmi nem látszik. Ott hátrébb még egy vegyi csík az égen. Úgyhogy 2020. december 23-a, itt tartunk. Itt tartunk. És aki azt mondja, hogy ez kitaláció, képzelgés, annak ajánlom ezt a kis videót a figyelmébe, meg ajánlom azt, hogy én egy egyszerű hétköznapi mezei polgára vagyok ennek a városkának, mindenféle politikai, üzleti, egyéb befolyásoltság nélkül, művészetekkel foglalkozom. Mi érdekem lenne? Azt mondani, hogy ez chemtrail, ha nem az. Tehát kit akarnék én ezzel befolyásolni? Mutatom, ott már jól eloszló félben van a chemtrail. Látszik, hogy szépen szétterül, és ez majd szépen hát vagy a városra száll le, vagy a környékre. De mondom, könyvtárnyi irodalma van ennek. Múltkor is jót röhögtek, mikor csak megírtam, hogy Kecskemét fölött chemtraileznek. Néhányan azt hitték, hogy viccelek. Akkor nem mellékeltem hozzá a videót. Tehát ott egy frissebb chemtrail, az még majd oszladozni fog. Kevésbé friss. Még egyszer, itt már egészen szétterült. Tehát tessék tájékozódni, és elgondolkodni azon, hogy ez vajon a világok legjobbika, amiben élünk, amit ezt a haramia banda irányít úgy, ahogy irányít, vagy esetleg érdemes lenne változtatni, és érdemes lenne egy olyan világban, ahol nem mérgeznek minket vegyi csíkokkal.
ki gondolkodjon el ezen. Én arra szavaznék, hogy a környezetünket nem érgezzék, bennünket nem érgezzenek, hagyjanak minket élni. De ki úgy gondolja, hogy annál jobb, minél betegebbek vagyunk, a környezetünk minél mérgezettebb, az meg tapsoljon, mert nagyon úgy tűnik, hogy az ilyen embereknek áll a világ, akik annak tapsikolnak, hogyha mérgeznek minket.